Értük, még mindig görcs van a seggemben. Nem is. Na mehetünk! Anyanyuk. 2013. május 18-a, Királyréti hajtánypálya. Kicsit maradjatok le, mert ha később mi fékezünk, akkor belénk jöttök. Videófelvétel a hajtányversenyről, ami most nem időre megy. Az út első szakasza viszonylag lejtős. Most már fölfele kell menni. Most már nehéz a szakasz. És mindjárt utolérnek! Holnap! Holnap! Nem tekerjetek! Gyerünk! Vikát vagytok, tekertek! Nagyon közelítek, hogy tekerjetek! Az az üzenet, hogy lassítsatok le! Na, most így jó a távolság, tekerjetek itt elől! És most már fölfele megyünk, de a két ifjú harcos az mindig beér minket, mert frissek és üdék, és állandóan a nyomunkba vannak. Ez nagyon megy, szinte a hajtányra születtek, és lassan begurulunk a célba. Köszönjük szépen! És itt vár minket a fogadóbizottság. Megérkeztünk! Sziasztok!